Na, jó napokat, estéket és délutánokat itt már nem Magyar út, hanem Sansa Press. Igen, csatorna rework lesz, kérem szépen. Alakítjuk kicsit, mert új brandelni kell, mint láthatjátok, és hiányzik a videózás az életemből, bevallom nektek, őszintén. Ezért szeretném ezt újra kezdeni, de egy kicsit más névvel, mint láthatjátok most már. A profilképem az tök menci lett. Köszönöm annak a emberkének, aki megcsinálta nekem. Nagy respekt. És igazából még pontosan nem tudom én se, hogy milyen videókat szeretnék jelenleg ide csinálni. De szeretnék végigjátszásokat ugyebár. Szerintem elkezdek lehet ilyen single játékokat is tolni. De vissza szeretnék térni az ilyen régi gyökeres játékokhoz, amiket alapból beszedtem volna mutatni ezen a csatornán, csak az ilyen Soul RNG meg ilyenek miatt nem lehetett, meg szeretnék repózni is, csak sajnos, meg Lethal Company-zni, csak nincs ember, akivel nagyon tudnak mostába csapatni, mert lehet, hogy megcsináljuk azt, hogy vagy profiba szépen játszunk egyedül. Szóval igazából ez lenne a tervem jelenleg. Szerintem újra kijátszani a Dorst, az Aperiofóbiát, hogy hívta a Pressure, sőt, talán még újra is játszom a régi eventeket, vagy fumble, vagy akár trükköket, hogyha még valaki ki szeretné vinni. Gondolom senki, de azért hát, ha tudod, érted. De akkor tényleg, igazából ez lesz a plan. Szóval nem tudom, aki tetszik, az nyugodtan kövesse, én várok mindenkit szeretettel. Nem tudom, ha van kedvetek, írjátok le, hogy tetszik ez az új brand, a Sansa Press, és búcsúzzatok el Magyar úttól, katona voltál uram. Na, és szeretném nektek, hogy további jó délutánatok, napotok, reggeletek, vagy akármilyetek legyen. Sziasztok!